cinematic. Ez hogy néz ki ez az Anduin, tesó? Ez hogy néz ki ez az Anduin, testvéreim? Ez mi a fasz, bro? HD-ba vagyunk? Nem is HD-ba vagyunk, várjál. Hát nem lehet jobb, tesó. Ha erre megy el a szubbpénzünk amúgy, hogy ilyen Anduinokat csinálnak. Jó napot kívánok mindenki, welcome boys! Barnikai, triple barnikai. Az a helyzet, srácok, hogy War Within új infók vannak. És az alfákat kiosztották már, és természetesen én is nem kaptam. Én nem kapok alfát, gyerekek, let's go Blizzard! Szóval, srácok, az a lényeg, War Within, WoWCast, Ion Hazzikostas, és az új marketinges World of Warcraftos csaj, az is elég jó. 3-as atom komoly lesz. Tehát csak egy Ion Hazzikostas egyedül elintézi őket, tesó. Ki az a Chris Metzen, tesó? Ki a faszom az a Chris Metzen, tesó? Ion Hazzikostas, gyerekek. Ion Hazzikostasról annyit szeretnék mondani, hogy nem ismernétek, hogy a csávó úgy várta még Vanilla WoW-ban, az, hogy reszetel egy elit mob, hogy a csávó stopper órával mérte, tesó. Hogy mikor éled a mob, értitek? Hát ez Ion Hazzikostas, gyerekek, jó? Tehát ez nem Chris Metzen, hogy gyerek eltűnik 2 év meg ilyeneket, takarodjon már faszomba innen. Jó, úgyhogy ezt fogjuk lereagálni, hogy mi van benne, megpróbáljuk lefordítani, nem lesz egyszerű. Nem lesz egyszerű, megnézzük, aztán hát, ha valami képes információt is kapunk, és akkor baj nem lehet, oké? Okay? Ezzel kezdünk, meg van valami dinamikus flying bemutató is, azt is megnézzük. Az a helyzet, hogy minden, amit tudnunk kell a War Withinről, WoWCast 27 perces, bro, ez. Na nézzük, srácok, vegyük az elejében hangot nyilván egy kicsivel. Felirat. Welcome to WoWCast. Today we're going to talk Welcome! Bethany Stott, srácok. Community Manager. Hogy tudtam, geci, hogy ez valami common izé? Jó, mondjuk az nyilván az nem marketinges, de akkor is, hogy valami ilyesmi a csajszé, oké? About the War Within, which alpha starts soon. I have 2. Az alfa hamarosan indul. Tehát ez tegnap, tehát ez már kint van, oké? Special guests with me today. Please introduce yourselves. Hi, I'm Ian, Game Director on WoW. Ion Hazzikostas. Associate Art Director on WoW. Thank you guys so much for joining me Jó, az a csaj, az a kínai csaj, az valamilyen rajzolós. today. Before we talk about alpha, what can you summarize about the War Within, Ian? Well, so the War Within, I mean, of course, it is the 10th expansion to well-known video game World of Warcraft. 10th expansion. Even, I think, more special to us, it's the beginning of the World Soul Saga. It's World the Soul beginning Saga. of probably the most ambitious story we've ever tried to tell in WoW. Ez köcsög. Gyerekek, Fadzsin, jó napot. Azt mondja az Ion Hazzikostas, értitek, ilyet mondom, hogy a Ion Hazzikostasnak a felét lehet elhinni, amit mond. Azt mondja a Pali, hogy ez most egy olyan lore-ra fog rávezetni minket, srácok, amit még soha nem írt a World of Warcraft, oké? Okay? Let's go. Wow. So as all expansions do, it kicks off with a journey to a new place, but really this is going to be beginning to set the stage and establish the stakes for a conflict that threatens not just, ourselves and our families and those we hold dear, but the very world that we call home, the very world beneath our feet that's been home. Ezt amúgy mindenkiekben elmondja a Pali, amúgy esküszöm. Mindenkiekben elmondja, hogy itt nagyon nagy harcok lesznek, tesó. Home to all of our adventures. And if we don't win this one, nothing else matters. So this character has been everywhere for the War Within. Xelatath. She's purple, she's amazing. Can you tell us more Xelatath amúgy nagyon fullos gács, gyerek. about her? Yeah, Xelatath is, one of our key villains of the World Soul Saga. The expansion is, part of it is this journey, delving deeper, find Xelatath and her allies, and the inspiration for her Xelatath komoly waifu lesz, gyerekek. design from an art side was really based on the priest artifact weapon that she had. Ja, a priest artifact fegyverje. Lehet, hogy ő a priest artifaktnak a fegyverének a aki beszélget vele. Úristen, tesó, az annyira jó dumákat nyom a priest artifakt, gyerekek. Ezért megérte Shadowlands-ezni, ezért megérte Shadow Priest-ezni, srácok, Legionben. A fegyver olyan jókat mondott, geci, hogy én azt nem is tudom elmondani, gyerekek. Rendesen olyanokat mondott néha, hogy
2 napig nem aludtam, tesó. Olyan dolgokat mond a fegyver. Had been trapped in for so long. So if you look at her armor, like all the motifs of, her belt, her shoulders, really take inspiration from that design. Even the runes on her cheeks, those are a homage to N'Zoth. Gondolom, valahogyan kijött, gondolom, ez a izé. Kijött a fegyverből, vagy valami ilyesmi, gondolom. Who freed her from the dagger. Knifeu. So if later on in War Within... Knifeu. Úristen, gyerekek. Úristen, gyerekek. Knifeu. Úristen, na jó, ezt ki kellett találni. Knifeu, geci. Kommentek. Knifeu, hát ezt meghalok ettől most azonnal. Senki nem írja, hogy Knifeu. Úristen, bro. And you find yourself, wiping to a raid somewhere, just blame the Shadow Priests for not just putting the knife down, walk away from the talking dagger, and we wouldn't be here. Oh my and gosh. Yet... Are there any other familiar faces that we can recognize? Yeah, some of the key heroes of our story are Illyria and Anduin. Illyria. So these two, they're running a bit, right, from some of the wounds of their past, but in the end, they're going to find hope and redemption. So, Illyria, we've seen her new design. Az igen. Reflects the duality. Az igen, gyerekek, Illyria megváltozott egy kicsit, gyerekek, az úrba. Az milyen komoly szemsminkek vannak. Karaktereknek is lesz? Of her character. And Anduin, we saw him in our cinematic. Ez hogy néz ki ez az Anduin, tesó? Ez hogy néz ki ez az Anduin, testvéreim? Úristen, tesó. Szia, Vizimanó, én is adnám testet, de ez mi ez az Anduin testvér? Ez mi a fasz, bro? HD-ba vagyunk? Nem is HD-ba vagyunk, várjál. Hát nem lett jobb, tesó. Nem lett jobb. Úristen, bro. Imagine, bro. And he just looks, a little more haggard. He's been through a lot lately. He grew his beard. He's working on it. Yeah, I mean, the name The War Within is one that has a couple of layers to it. Knifeu, bazd meg. Ha erre megy el a szuppénzünk, amúgy egy ilyen Anduinokat csinálnak. We're literally delving beneath the surface of Azeroth and going to be battling within our world. But this is also a story that involves a lot of inner turmoil and inner conflict. And Anduin is probably the most torn of any of our cast of heroes, given... Hát itt mondjuk Zora volt az Anduin azért. Ez a Shadowlands nagyon komoly volt. Ez az armorral minden, azért ez meredek volt. What he went through in the Shadowlands and his journey into the darkness as he seeks to rediscover his own light is a big part of the narrative arc. And with the War Within, there's new zones. Can we talk about what our new zones are going to be? The continent as a whole that begins on the surface and extends beneath the earth, right, is what we're calling Khazalgar. This is an ancient home to the Earthen. It's actually just off the west coast of Pandaria, between Pandaria and... Az is igaz, hogy mindig ilyen Justin Bieber volt. Kalimdor, just a couple hundred nautical miles away from a certain sword that's sticking out of the southern end of Kalimdor. But yes, home to 4 zones with amazing, varied settings. 4 zóna ugye otthonát képzi ez az új hely valószínűleg, 4 zóna. Yeah, so our first De ugye sokat ebből már régebben, ugye a BlizzConon is már megtudtunk, úgyhogy... zone, the Isle of Dorn. This Jó gyerekek, azért Zora lesz. is basically, you'll find an isolated group of Earthen there, and so they have their awesome city, Dornogal, which we're very excited for players to check out. That'll be the hub in the end. De felcsút egy kis vasút The second zone valakiek. is the Ringing Deeps, so the evocative of like mine picks, industry, and so this Ez Nyíregyháza? is the heart of earthen industry, but it's not all just lava and fire. It's mixed with these beautiful caverns, cenotes with light and water coming in, creating these lush spaces for the players. Ott megy a kedvenc sárkányommal, geci, azt figyeljétek. Dynamic Fly-ba megy a izével. Nem tudom már mi a neve sajnos, de nagyon jó az a sárkány. Mindig Sandstormot akarok mondani, de nem az a neve. Enjoy. And then we go to Howlafall. Howlafall is where we really wanted to break expectations. Right, like this one, this is Arathi airships. Ez gyerekek, ez a map, öcsém, ez annyira jól néz ki, hogy nem hiszem el, tesó. Ez a kristály tetejében, meghalsz ettől, tesó. Underground airships, right? The first thing you'd naturally think of when you're going under the surface, how are they going to get around? Well, airships, of course. Of course.
Majd megnézzük még egy ilyen alfás, van egy alfa dynamic flight bemutató, és az is megnézzük utána, jó srácok, úgyhogy it's okay. Hát ez most ilyen kiegről, az új kiegről ilyen beszélgetés, nem is tudom, hogy mondjam neked ezt, tehát az a cím a videónak, hogy ezt tudjak valamit mondani neked, hogy egyszerűen ez a mindent, amit tudnod kell a War Withinről, ennyi. Tehát az a kristályozóna, az király lesz. Tehát igazából az, hogy most milyen dimenzió, vagy hogy milyen helyiség, azt nem tudom. De gondolom biztos majd megint van valami mapnak az egyik sarkán, amit nem vettél észre. És akkor oda leraknak egy cuccot. And then our final zone is MEGJÖTT. So this is the heart of the Nerubian Empire. Ez gyerekek, nerubiános map, tesó. Azt nagyon adom amúgy. Én nagyon utáltam a nerubiánokat amúgy, amikor Votlök volt, de most nagyon adom. This is where we'll finally be able to see the Nerubians and all of their strength and glory, like with the height of their civilization. I think we'll get into the details of Alpha later, but everyone's journey is going to start in the Isle of Dorn, but I really can't wait until we get to Hallowfall in our testing. Yeah, I think Tina mentioned that this crystal, it is such a striking visual element. Igen, ez a kristály nagyon durva. Imagine in this place deep within the earth, a radiant crystal of light, and the way it ez nagyon illuminates the surroundings that actually plays with the environment and some of the spawns and how the world around it reacts to it. And I think when we set out to create this underground space, we knew that one of the risks was that it could feel oppressive. People didn't want to feel the sense of claustrophobia, of you're always in caves. Hallowfall really from the outset was built to be a place where, honestly, unless you fly all the way up to check out the ceiling. Most az a izéje, hogy Ion Hazzikostas, hogy nem akarja azt, hogy minden a föld alatt legyen, és akkor te depressziós legyél. Ezért azt mondja, hogy most hát ez nyilván kitalál valamit. Azt mondja, hogy ha nem mész fel a tetejére, akkor észre se veszed, hogy ez egy barlang. Akkor minek barlang, ugye? Azért kérdezhetném, ugye? Szia, Stariputnik, welcome! Minden fasza, köszönöm szépen, uram, welcome! Éppen nézegetjük ezt a War Within megoldásokat. Nem, hát ez egy zónában van, testvérem, az úrba, tehát ez egy zóna, ahol egy kristály van a föld, helyen. Tehát ez csak egy zóna. Above you, it doesn't feel underground. It feels like you could be outdoors in some vast, welcoming area it's incredibly epic. Tényleg ez óriási, bazd meg amúgy, geci. Olyan nagy barlangot csináltak, ember, hogy léghajók mennek. To the Isle of Dorn, what's the first thing we'll see? Well, so you're going to see something a bit different in Alpha from when the expansion goes live. There is an expansion intro experience that is not currently being tested. It's something that has some cool narrative elements that we want players to all experience together later in the year when War Within launches. But players will spawn in the Alpha on the Isle of Dorn, surrounded by some debris that will look pretty familiar and pretty distinctive, and really is the scars of an initial battle that seems like it didn't end so well. And the beginning of our journey, as with many expansions, is a bit of a mystery, a bit of an investigation. Mindig nem a kristály, hanem a kard. Az kemény. Az éréget ne spoilerezzél, hallott, tesó? Az komoly amúgy, tényleg, az amúgy tényleg esélyes, geci. Az mi kemény tényleg, hogyha az a kard, az geci. Investigation of arriving in a strange land, having this threat that we face, these visions, these whispers that heroes around Azeroth have been hearing. De nem egy része volt. Ez a kő. Az bebasznak, geci. In recent months, but trying to understand the nature of the threat we face, how we're going to stop it, and our journey begins on the doorstep of these ancient earthen people who are going to begin, helping us figure out where to go next. They're going to become our next allied race too, right? Once we are in there. Igen, ugye allied race, egy ilyen csöves dwarf. To be honest, sosem fogom játszani. Trust, that's for sure. Is there any other NPCs that we're going to be familiar with? Yeah, there are going to be some characters that we haven't seen in World of Warcraft in a while, but will be, part of this story as because of their, dwarven heritage. And Magni, he hears the Radiant song. He brings some of his family members along. Moira, who is leader of the Dark Iron Dwarves and heir to Ironforge. She'll be here with her son, Dagran, who is now a young adult. Dagran, the last time we saw him in game, he was this pretty generic-looking dwarven leader of the Dark Iron Dwarves.
Ez a dragon, ez úgy néz ki, mint egy izé. She'll be here with her son, Dagran, who is... Ez a gyerek úgy néz ki, mint egy átlagos izé, koreai e-sportoló, vágod. now a young adult. Dagran, the last time we saw him in game, he was this pretty generic-looking dwarven baby, but now, you know, the dark iron heritage is starting to show more in his appearance, along with his personality. So he has a bunch of these scrolls and books, like really showing that he has a very scholarly nature. I think one of the fun aspects of just world building and narrative in WoW is we have this vast array of characters and champions and heroes and you know, backup characters. And whenever we figure out where we're going, what the next natural location is, what the story elements are, the first question we ask is, who needs to be here? Who does it make sense to have answer this call, want to step forward? Just as when we were dealing with, you know, the Green Dragonflight or the Emerald Dream or the like, okay, this is time for Malfurion and Tyrande to step forward. Now that we're going to this ancestral homeland of the Earthen with this ancient connection to the dwarven legacy of Azeroth, this is a time for our dwarves. Most az ugye a kérdés, hogy honnan tudják azt, hogy mondjuk, hogy melyik szereplő mikor jelenjen meg ilyenek, vagy hogy mikor lépjenek be, és akkor most elméletileg ezek a dwarfoknak van most a... Ez ilyen, az a dwarfoknak most ilyen nagy szerepük lesz elméletileg. A izé föld alatt fognak élni a dwarfok, így van. Ez most derül ki majd ebbe a kiegbe. Take center stage. All right, so let's talk about the 8 new dungeons in the War Within. What are your guys' favorites or the notable Na, 8 új dungeon, nézzük. ones you want to talk about? Well, so one that's fun to talk about is actually probably the first dungeon the players are going to see in their journeys, and it's going to be tested early on in the alpha. This is the Rookery dungeon in the Isle of Dorn. Dungeon. Gyerekek, elég szép, azt kell mondjam. The Rookery is the place where the Storm Griffins were raised and trained by the ancient Earthen over the centuries. You know, dwarves and griffins go hand in hand, and the Earthen have a legacy of storm riders that, you know, we got to see a little sneak peek of. If you got the War Within Heroic Edition, you might have been flying around on that guy. There's plenty more where that came from. Az igen, megveszed a izét, kiegét, akkor már repülhetsz ezen a madaron. In the Isle of Dorn. And this dungeon, of course, is not all peaceful. It's been overrun by a group of corrupted Earthen known as the Skarden. And we're going to be just beginning to understand where they came from and what their nature is as we fight through it. Komolyan úgy jól néz ki a csillogása a kis izének, ruhának. But one cool thing about this dungeon is that it's actually part of the main campaign as you play through Isle of Dorn. Now, I know some people are instantly saying, wait a minute, I don't like doing dungeons, I just like solo questing, that's terrible. Well, fortunately, in 10.2.5, towards the end of Dragonflight, we introduced this feature called Follower Dungeons. Aha. Follower Dungeon. Most azt akarom mondani, az első dungeon amúgy, ami egyből szembe fog velünk jönni, az a dungeon, az a questbe lesz beleépítve, úgymond, tehát valószínűleg úgymond kötelező megcsinálni ezt a dungeont valószínűleg. És most mondja, hogy viszont ugye az emberek nem biztos, hogy szeretnék dungeonozni, ezért, érted? Tehát mennyi ember lehet, tesó, aki nem lép be dungeonbe, tesó? Úristen, bátyja, imagine, bro. És akkor azt mondja, hogy hogy viszont ugye bekerült ugye a follower dungeon, ugye, ami botokkal mész, igazából ugyanúgy egy dungeon, de mindegy. And we're really happy to bring that to the level up dungeons in War Within right from the outset. So that you can go in solo with NPC allies as you play through the dungeon if that's what you prefer. Or of course you can just queue up with with friends or random group mates through the group finder. But what this lets us do is, where appropriate, we can really have the story flow directly through dungeons in a way that we couldn't in the past, in ways that at times was frankly awkward, because sometimes major villains die in dungeons. Dungeons are places of great importance in a zone, but we couldn't really tie them directly into the questing because we didn't want to create an obstacle for players who really just prefer to keep playing solo. Tina, is there any that you like? Hát igazából most azt mondja ezt, hogy follower ugye PvE, ugye NPC-kkel bemész a dungeonbe, és akkor úgymond te szólóba vagy, de szerintem ez egy fasság, mert ugyanúgy, hát ha dungeon mész, akkor az dungeon szerintem, és mindegy, hogy NPC vagy nem. Szóló promókat. Hát igen, de látszik, hogy ez problémák vannak, tehát látszik, hogy azért ugye az emberek szerintem nagyon sokan nem is dungeoneznek, geci.
Tehát, hogy ez konkrétan nem véletlen mondanak ilyeneket, érted? Tehát ezt azért mondják, mert valószínűleg az emberek nem akarnak bevenni egy dungeonbe. Jó, és akkor ugye ezt mondta, és akkor ugye azt mondja, ugye, hogy vannak olyan questek, amit így dungeonben jobban át lehet adni, és azért van ez így. One of my favorites is in Hallowfall. So it's called the Priory of the Sacred Flame. Ez a másik dungeon. Arathor Monastery. Arathor Monastery, ezek nagyon komoly, tesó. Tehát ezek az aratoros témák, ezek nagyon meredekek amúgy, srácok. Ez tényleg nagyon meredek szituáció. So one of the coolest parts is the final boss room. There's this giant window. Azt figyeljétek, az utolsó bossnak a terme, geci. That frames the crystal that Júj, göci, na ez kemény. is embedded in the ceiling of Hallowfall. And so I love, the beauty of De most miért van közében felirat, hogy bosszolok meg már elnézést? Ja, ezt lehet mozgatni, jó. as well as just how it ties in with the narrative of the story as a whole. And another really cool one, it's the City of Threads. City of Threads. So this one is underneath the Nerubian city proper, and so it's really interesting to see. Jó, geci. Ez meg ugye egy Nerubian dungeon, ugye, és akkor ez meg a föld alatt van. The ancient civilization. Ez jól néz ki, jó dárkos, hozzá a botlököt. And that the newer civilization was built on top of, and just to think about the layers of Nerubian history that is in this land. Is it that the ancient civilization back in like Lich King? Even far before that. It's even farther before that? Yeah. Az igen. Azt mondja, bazd meg, a csaj megkérdezte, a jobb oldalra, aki csak azért van, hogy kérdezzen. Csaj megkérdezte, hogy ezek azok a Nerubiánok, akik a Lich Kingesek? És azt mondta a csaj, a koreai, vagy egy ázsiai csaj azt mondta, hogy ezek régebbiek. The Nerubians, I think, we might think of them as monstrous or arachnid. They're one of the great powers, one of the great advanced civilizations of Azeroth, right up there with the elves and trolls and the others that helped shape the course of the world's history. We've only really seen hints of them going back to Wrath. If you ran the Azjol Nerub or Ankahet dungeons, you could see their buildings off in the background, but they were a civilization that at its height rivaled the High Elves and the Nightborn on the surface. Most azt magyarázza, hogy ugye a Lich King-es Nerubiánok, azok csak egy kis töredékei voltak az igazi valóságnak, hogy mennyien vannak a valóságban. Azt akarja mondani, hogy annyian vannak, mint például a suramarosok, meg ezek, tehát ezek az elfek, tehát nagyon-nagyon sokan vannak, és nagyon komoly civilizációk vannak, azt akarják mondani. They were able to go toe-to-toe with the Lich King's armies and win until the old gods and their forces on another flank eventually led to the Nerubians being overwhelmed. But really being able to explore what they're all about is one of the things we're most excited about. Az igen, geci, azt a Vendort nézzétek, geci. A gyerek bent áll az asztal mögött az ilyen Nerubian pók fejével, tesó. Imagine, bro. It comes to War Within. One of the things we're excited to bring is an arachnophobia filter, if you will. For all of you out there who could never, go to that spider section in Nax, you'll be able to turn on an arachnophobia filter and all... Mi a fasz? Anakrofóbia filter, gyerekek. Ne, tesó, ne égest ki, bátyja. Hallod? Ezt nem viszitek el. Átalakítod a pókokat rákokká, tesó. Én ezt nem akarom állni, hogy ilyen van. One of the things we're excited to bring is an arachnophobia filter, if you will. For all of you out there who could never, go to that spider section in Nax, you'll be able to turn on an arachnophobia filter and all spider beasts. Beszarok, gyerekek, beszarok. Will turn into crabs, so very pumped about that. Yeah, it actually looks, it works way better than you might think just hearing that sentence. I can't wait for playing. Mi a izéket is átalakítja a Nerubiánokat, majd pók kinézetük van? Aha. So very pumped about that. Yeah, it actually looks, Ez nagyon őrült, tesó, úristen. It works way better than you might think just hearing that sentence. I can't wait for players to be able to jump in, turn it on, and hopefully feel more comfortable in parts of our world. This is something that Az a baj, hogy az legyen, hogy bekapcsolod ezt a filtert, az plusz 5% DPS, vigyázni kell. That when we announced the Nerubian-centric themes of War Within at BlizzCon, we heard...
Taurin ez úgy lesz megoldom, hogy átalakítod a mobot, és kidécézik az egész szerver, tesó. Trepidation from portions of our community who love WoW, but were worried they weren't going to be able to experience it. Honestly, prior to that, it's something we heard concerns about from within our own team, where there are, you know, people who genuinely felt uncomfortable with these elements of. Ezt a fasságot amúgy, Geci, már arra, hogy milyen hülyeség már ez. Most magyarázza, hogy van olyan ember, ugye, akik ténylegesen tehát akik csinálják a gémet, vannak olyanok, akik nem szeretik a pókokat. Ez mi a fasz, tesó? Ez nagyon durva, gyerekek. The game that we were building together. And so we set out to try to find a solution that would still, you know. Ez egy baromság amúgy. Rákos dungeon. You know, preserve the fidelity of the game, but really make it more approachable, more accessible. Taurin 100 Speaking of the Nerubians, once we reach level 80, we're going to go to the new raid, Nerubar Palace. Nerubar Palace. Is there anything you want to speak about? Gyerekek, első raid. That? Yeah, this raid is epic in so many ways. One of the coolest parts is there's this beautiful showpiece that is just in front of the Queen's palace. It represents the Nerubian race, and it just shows how highly Queen Ansrek thinks of her people and herself. This raid, you'll get, one of the sections of the raid, you'll get to check out her innermost sanctum. This is where, you know, only VIPs for the Nerubians get to go, and you really get to explore the dark elegance of her palace. I think, again, as we were just saying, like the Nerubians, we need to remember they are an advanced race, very, you know, just this epic civilization. I think there's some parallels probably to going back to the Nightborn in Suramar and what going into that city and that palace felt like. We really want. Hát igen, a izé nagyon komoly volt, ugye amikor Suramarba mentél be a izébe, ugye a városukba, Geci, úristen, gyönyörű városuk volt, bazd meg. Szia, Siders, welcome! Nagyon kemény volt ez, amikor a Suramart, ugye most azt emlegették, hogy ez milyen izé volt, ilyen milyen egyedi flash volt. Az tényleg nagyon komoly volt amúgy. Want to show the sophistication here. This is not a monstrous supervillain lair. This is, you know, a superpower of Azeroth that we find ourselves, you know, facing off against. Nagyon komoly, the Queen Ansarek encounter that Tina mentioned, she's going to be the end boss of sort of the initial season, the initial raid tier. The encounter team is hard at work on this one. I can't wait to see it tested later on in beta. This is, you know, the whole room is really purpose-built to showcase some vertical elements, and, you know, it's just an incredible set piece. But we want to, as always, integrate the environment wherever possible into our encounters. So you're facing off against both, you know, a very powerful magical user, but also someone who is arachnid in nature. And how do we kind of deliver parts of the fantasy of, you know, scaling a web while locked in combat? Lehet, hogy volt valami utána. Ja, jó ez a Nerubianos, ez ilyen kicsit dárkos, szerintem elég jó ötlet. Eddig a zónák azok jónak tűnnek amúgy, igen. Mondjuk egy dragonflighthoz képest, ami azért most érted, sárkányos. Nem tudom, ez most egy kicsit jobbnak tűnik, ugye így ebből a szempontból, kicsit dárkosabb. Against the Queen, those are the things that we're currently exploring. Can't wait to see that up for testing. Does that mean we're going to get tier sets again? Certainly. I think last time we tried taking them away, I recall Lesz T-set, srácok, lesznek tier-settek, nyugodjon meg mindenki. And pitchforks in the street. Júj. Az valami priest-féleség lehet a bal oldal szerintem. Az meg Demon Hunter lenne, Geci, hogy mi? New tier means new tier sets, and these days, you know, unlike years and years ago when you had to raid in order to get the tier set, now you can get them from a wide array of activities, whether you're a raider, Mythic Plus player, or an Outdoor World player, which includes now delves. Ah, delves. Let's start talking about delves. Yeah, I mean, delves are one of the major new features in War Within, and I think we're really excited to offer a more structured, progression-oriented extension of the Outdoor World gameplay that we know is the favorite of so many of our players. And, you know, delves are these seamless experiences integrated into all of our zones, where you can have these localized, varied adventures alongside in the first season, Bran Bronzebeard, either on your own or with friends. And finally, you know, get a shot at some endgame epic rewards just through an extension of the Outdoor World ecosystem. Yeah, we'll be able to get it from the Great Vault, right? Exactly. Yeah, super exciting.
So one of our goals with building delves was we really wanted the player to just feel like they adventured, came across a place, and could just, go in and see what's inside. When you walk up to the delve, there's this, dark, misty door, and you click on it, and then it just disappears, and you just walk into your own personal delve instance. So very excited about that. I mean, players are going to see, have that first experience on the island. Erre kíváncsiak erre a delfre, srácok. Lesz egy ilyen barlang, bemész, azt akkor ott van a cucc, és akkor ott valami van. Dorn early in the alpha. Hogy azt akarják mondani, hogy azt akarják, hogy te valami nagyon nagy kalandokat érjél át oda bent. Tehát gondolom, ezt mondanom se kell, hogy... Nyilván ezt fogják mondani, hogy kalandok lesznek ott. The first delve Sziasztok, Edgard. likely to encounter is Earthcrawl Mines. You're going to encounter your good friend Bran Bronzebeard outside an ancient earthen mine that has been overrun with Nerubians who are burrowing up from the depths. Bran will ask you if you want him to outfit himself as a healer or as a damage dealer to help support you. And tehát ez a kis Bronzebird-del tudsz hizelni, hogy ő tud healálni akarod, vagy őt damage-elni amúgy. You'll venture in and have your very first delve experience. You'll be able to choose whether you want to do it on Tier 1 or Tier 2 difficulty. Tier 1 is kind of the default. This is for everyone experience. Tier 2 is for those who want to opt into a bit more of a challenge because that's what they enjoy. There will be higher tiers that can be unlocked at max level as part of the endgame and seasonal progression, and we really just can't wait to get player feedback. Van valami fokozat is, hogy sima valami T1-es fokozat, ami mindenkinek jó, és van T2-es, akik így jobban szeretik a challenginget ebből a barlangos módból. From the outset, really all through alpha. Nem, hát ezt mind lehet játszani friendekkel is, úgyhogy ez csak így gondolom be akarják mutatni, hogy mi a helyzet. On this new system, on how it is or isn't working for you, and whether we can really meet everyone's expectations from people who just want a T2 az olyan ösztes, hogy ilyen metód fog menni rajta. Casual romp as an extension of their outdoor world experience to those who want a solo progression challenge that they can really strive to overcome. Az a lényeg, hogy ugye megpróbálnak ugye szólóra is rámenni, hogy szólóba is tudjál zorálkodni, ennyi. Most ezeket mindet lehet ugye többen is játszani, de nagy hangsúly van azon, hogy szólóba is lehessen menni. Valamiért. I don't know, hogy miért. Szia, Maivan, welcome. Feedback is going to really help shape how this evolves, but we're so excited about delves as a central part of War Within. Yeah, I'm excited that we're going to be able to just jump in and go solo with Bran, or you can have friends, but also just get rewards in that way, especially the tier sets with the catalyst, and then that really cool mechanical mount. Yeah, so this is going to kind of be an introduction to the delves end game. As you hit max level, as you hit 80, and start to get a sense of the delves ecosystem, right at the start of that, we're going to give you this epic customizable mount. Szegény jobb oldali csajnak mennyi fasságot kellett megtanulnia olyan a WoW-ról? Kind of the successor to the customizable drakes you had in Dragon Isles, where you'll be able to, through doing delves, earn a variety of different customizations and attachments that you can mix and match to really create your own personalized flying mount. So does this mechanical mount have dynamic flying? This is one of the big questions we had moving on from Dragonflight. We had the question of well, okay, dragon riding is amazing. We can't get rid of this. Dragon riding is amazing, gyerekek. Na jó, ezt most megkérdőjelezzük itt. Dragon riding is amazing. Dragon riding bejött? Igen, nem. How is this going to work alongside of the hundreds of mounts that we already have in players' collections? And how, from a design perspective, how do we navigate a world where some mounts can fly in this awesome way and others can only do the old quote-unquote static flight? Szóval most azt mondják, hogy néhány mount ugye tud úgy repülni, mint a Dragon Riding, és néhány mount pedig úgy tud repülni, mint a normális módon. És akkor ezt próbálják kitalálni, hogy ezt hogy lehet megcsinálni. Miért kellett lelassítani a Dragon Riding-ot a régi zónákban? Akkor jól gondoltam, hogy lelassították, tehát logikus amúgy sajnos. Mert azok a régi zónák, azok ekkorák így, most így tegyük fel, hogy ekkorák, méretarányosan, vagy hogy méret nem arányosan ekkorák a régi zónák, és akkor a Dragon
Izland, vagy mi az? Az meg ekkora így, érted? Ja, hogy nem tudsz repülni folyamatosan? Hogy? A sebessége ugyanannyi? Nem tudom, de mondjuk szerintem biztos, hogy a táv ugye sokkal nagyobb amúgy. Elfogy a repülés energia, aha. De ugye a táv ugye úgymond biztos, hogy nagyon sok, érted? És hogy ugye tényleg kicsik a zónák ott amúgy. Az Azerothon, ahhoz képest, hogy Dragonflight-ban mekkora zónák vannak, tehát őrült zónák vannak, tesó. Tényleg ilyen óriási nagyok. Fortunately, I think our art team was able to work out an amazing solution for us. Yeah, we were very excited. Dika darás. To be able to make pretty much all mounts be able to dynamically fly. So even Nimron's head in, we figured it out, we made it work. Megoldották a Mimiron headset is, hogy repülhessen izével. Ezt a fasságot, bazd meg. Kifigurált, megoldották. So I'm really excited to see Nimron's head going like super fast. Another feature coming in the War Within that I'm really excited about, as well as a lot of other people, is amúgy azt mondják, hogy ő nagyjából elég sok mount az dinamikus repüléses lesz. Azt mondják, hogy nagyon-nagyon sok. Warbands? Yeah, warbands, I mean, again, I think as I summarize... Warbands, srácok, na ezért jó, az új KIEGÉSZITtomnak ez lesz szerintem az újítója, tesó. A Warbands lesz a legújabb a legújabb olyan cucc, srácok, hogy az fogja, ez egy ilyen meghatározó pont lesz. Tehát, hogyha a következő kiekben lesz Warbands, tesó, olyan nem lehet, olyan nem fordulhat elő. Tehát a Warbands, ez most egy új generációs cuccos, accountbindos cuccos, ami valószínűleg a játékok is le fogják kopizni, tesó. Tehát ez egy olyan quality of life-ot fog hozni szerintem ez a Warbands, hogy ez mindent el fog vinni. As did at BlizzCon, it's just account-wide everything, almost everything. Players increasingly play multiple characters, and this is something we've heard loud and clear, that the game needs to be more alt-friendly, that players want to be able to... Ugye most azt mondják, hogy az emberek csomó alt karakterrel is játszanak, és szeretnék azt, hogy ez sikerülhessen. Tehát ezt mindig megkapják, hogy egy csomó alt karakter játszanak, és akkor nem tudnak altozni. To choose where they spend their time across their different characters instead of feeling like they have to reprogress everything individually. And so, yeah, the Warband is just, it is your account in its entirety. It is your collection of champions, whether they're Horde or Alliance, regardless of what realm they're on, they're all... Anyád, Warbands bank. 25 000 gold egy táskahely, tesó. 25 000 gold egy táskahely, tesó. Milyen infláció volt itt? Part of the same Warband, which gives access to various shared progression systems. And then you get to see all of Ez gyerekek, na ettől én erre fogom verni, gyerekek. Itt fognak állni a karaktereink, srácok. Itt fognak állni a karaktereink a login screen helyett a karakterválasztónál, tesó. Úristen bátya. Your favorites on, one screen together. So in our new UI, we'll have warbands, and you'll be able to move 4 up into that space and see them all hanging out around a campfire. Diablo 2 feeling. Is that on the character select screen? Yeah, the character select screen. Cool. Yeah. That's going to be totally different than what we're used to logging in. Exactly. Yes, you'll know, like, this is a completely different world. It's a completely different welcome into World of Warcraft. What we showed off at BlizzCon was... Tehát ez egy teljesen új, ugye, ez egy teljesen új mód, hogy nem szokványos a részbe a karakter, mint például ugye így kiválasztod a karaktert, hanem szerintem itt lesz ugye a 4 karakter, és akkor ki tudod gondolom választani őket pacekba. Az nagyon nagy találmány lesz. Just actually a UI mock-up, but we're excited to see people react to the real thing. And really, as with everything else, warbands are a foundation. This is a system that we want to build the next generations of World of Warcraft. Így van, pontosan Ion, ahogyan gondoltam, öreg. Ezért fizetnek téged, öcskös. Az a lényeg, hogy ugye ez egy új szisztem, srácok. Itt nincs miről beszélni, ez egy új szisztem, ami az új generáció World of Warcrafthoz tartozik, ennyi. Itt nincs miről beszélni, srácok. In 2004, WoW launched with everything character-based. In 2024, WoW is going to shift to everything being account-based. And we can't wait to hear
Tehát, hogy minden account-wide-os lesz, azt akarja mondani, annyira átshiftelik az egészet, hogy minden account-wide-os lesz, gyerekek, 2024-ben. Oké? Nem tudom, hogy mi lehet még account-wide-os, amúgy srácok, mondjatok már valamit, ami nem account-wide-os. Mi? Persze, a Kira. Hát az nem is lesz tesó, szerintem. Repu. Hát a repu is izé, nem? Ja, mondjuk azt ja, tényleg azt mondjuk újra ki kell húzni a reput, igen. Questek is, minden amúgy. Az tényleg, az még a questek is jól lennének. Egyszer megcsináld a izét, és akkor minden karakterrel ki van full. Szóval ez tényleg kell egy új system. Dungeon teleportok. Metin 2 mióta megcsinálta ez? Hát jó, de Metin 2, de hát azért ezt ne hasonlítsuk össze a World of Warcraft, az érted, ilyen small indie company-kon, mint a Blizzard Entertainment, tehát ez Metin 2, azért azt tudjuk, hogy az van pénz. On here, and that's going to shape not just War Within, but later updates and expansions. And we're just excited about this platform that better reflects the way our players are looking to play World of Warcraft today. You can't forget about PvP. Let's talk about it. Yeah. PvP, srácok. Nem felejtkezzünk el a PvP-ről. Rutin nem accountboundos, az biztos, de azért 3K óra kiverik az emberek. Szia, sárga pingi. Na nézzük, PvP. So we have a new battleground called the Deep Hall. This one is earthen themed. Új, BG, gyerekek. It's a bit of a mashup between Silver Shard Mines and Arathi Basin. So, hold some points, push some carts. We're really excited to see how players navigate around this. Vonatos, hát a vonatosok nem a legjobb BG-k szerintem, de meglátjuk. Yeah, and in terms of how players are interacting with it, there is an overhaul to our rated battleground system that is coming with War Within. People who've been paying attention over the course of Dragonflight have checked out our Battleground Blitz, our kind of brawl that was testing out a 8v8 solo queue rated battleground format. We're happy to move to that as a default for how rated battlegrounds are going to work. Ó, gyerekek, azt mondják, hogy solo queue rated BG, az egy alap lesz innentől kezdve, srácok. Ezt nagyon adom. Ezt nagyon adom. Még azt kéne megcsinálni, hogy a 33 spell lenerfel 4 spellre, srácok. Let's go. Going forward, I think we're really excited to make that battleground experience that personally I've always felt is the best part of WoW PvP, the larger scale, more cooperative, objective-based, collaborative, competitive setting, as opposed to the deathmatch style in Arena, to make that more accessible to everyone who loves battlegrounds, loves PvP. We know it's a bit overdue, honestly, us adding a new battleground map into the rotation, and we're excited to do more of this going forward. We're excited to have a new framework that can make battlegrounds more central. Azt akarják mondani, hogy ugye, hogy raknak be még majd új BG-ket, és megpróbálják azt elérni, hogy a PvP még központosabb legyen, srácok. Jó, tehát nem csak az, hogy a playerek 5%-a játszik BG-t, hanem kicsit komolyabban ráfeszülnek az emberek, oké? To the endgame rewarding part of PvP, and yeah, this is just the beginning of a new chapter. Another feature in the War Within is hero talents. We've been having hero talentek ugye az új feature. A lot of articles talking about them. Mit mondta a hero talentokról Ion Hazzikostas, srácok, vagy mit fog mondani róla? What are some of the other things that we can expect with the hero talents coming forward? Well, I can say there's going to be no more blogs and articles releasing hero talents because they'll be there for you to jump in and play. And I think that's the most exciting thing. We're so grateful to the community for all of the feedback and discussion in recent months, going back to the first blog in December. This really helped us shape this central feature of how people's class gameplay is going to evolve. You're going to see hero talents that you haven't yet seen for the trees that we haven't discussed previously. And for many of the ones that we have released, you'll log in and see changes that are directly shaped by your feedback, by what we heard loud. Jó, tehát ugye azt mondják, ugye, hogy ezek a talentok ugye még ugye folyamatosan változnak ugye a feedbackek alapján, tehát a visszajelzések alapján, mit tudom én, mondjuk ez túl OP, vagy ilyenek, tudjátok. És kicsit, tehát most látunk mondjuk egy talentot az interneten, akkor az még nem a végleges, értitek, hanem az még alakul. De ugye ez még játék közben is szokott alakulni, tehát a live után is szokott alakulni, úgyhogy
ilyenek, hogy 30%-os mage nerf, meg ilyenek, tudjátok, ez megesik. Out and clear in some cases about what was and wasn't exciting. Nem érezted, de ilyet félek ezektől itt csinálták. Szerintem nem kell félni. Én úgy gondolom, hogy a Diablo nélkül szerintem nem létezne Mythic Plus amúgy. Ez így fúra mondom, srácok, és gondoljatok bele, hogy mi lenne Mythic Plus nélkül. We've committed to have as many of these playable right from the outset as possible. We will have 100% of the hero talent trees available and playable not long into alpha. And then the rest of the journey is going to be about iteration, tuning, and really just dialing it all in to make the polished experience that everyone is excited about. So what are we doing with professions in the War Within? Na, professions, srácok, nézzük, hogy mi a helyzet. I think when we really overhauled professions in Dragonflight, we saw that as a kind of a permanent shift in how professions were going to work going forward. Igen, ugye, hogy a Dragonflightban egy olyan profession létrejött, ami egy nagyon új fajta igazából. És amúgy ez tényleg, ezt aláírom, hogy a Dragonflightban nagyon nagy erőt vettek abban, hogy ez a profession ez egy kicsit máshogy legyen. Nem is kicsit, hanem a profession az egy külön szintet ér szerintem a Dragonflightba. Én mondjuk szerintem, nekem nem tetszik. Kurva bonyolult a profession a Dragonflightba, és az a lényeg, hogy valószínűleg azt akarják csinálni, hogy ez megy tovább. Tehát ez megy tovább, hogy talentja van a Herbednek, talentja van a Alchemidnek, talentja van a mindenednek, és végén ott jössz ki, tesó, hogy 1000 goldot csináltál, bátyja, jó? So you can expect, new recipes, different enchants, but the same fundamental sort of progression and structure to professions that you saw in Dragonflight. One big piece of feedback that we heard throughout Dragonflight, though, was a bit of frustration with the work order system from crafters who... Work order. Amúgy a work order is egy akkora találmány amúgy, gyerekek, hogy leszopjátok magatokat, vágod. Ezt meg is kérdezem. Work order mekkora találmány? Nagy. Nem nagy. Who were just looking to complete quests, looking to skill up, but found themselves competing and often racing to grab work orders with their fellow crafters. So what we're excited to offer is a baseline availability of basically NPC crafting orders. So it could be, Earthen in Isle of Dorn who need a hammer made. Ó, szóval NPC-kkel akarják megcsináltatni a cuccokat? Ó, várjál, lehet, hogy akarnak belerakni NPC-ket, hogy te tudjál kereskedni? Or need a helmet made, and they're constantly putting their work orders up onto the market, so there's always something for you to grab. De jó ez viszont, te jó Isten gyerekek, hogy NPC-k is megvehetik a cuccodat, érted? Tehát lesz egy NPC, akinek kell egy kalapács, és te le tudod neki gyártani, és valószínűleg nem azt fogja csinálni, hogy még a szart is lehúzza rólad, mint a player, tesó. lehet majd goldot csinálni ezzel? What the fuck, bro? Nem fogja még a szart is kiverni belőle, tesó, az a player, akit akar valamit magának craftoltatni. The player ones will still be more lucrative, but there should always be that baseline availability if you just want to skill up, you just want to practice your trade skill. And there's also some cool potential for narrative tie-ins. Ez jó, amúgy ez tetszik, hogy NPC-k is felraknak a marketet cuccokat amúgy. Ez tényleg potenciális gold előny amúgy, gold esély. To have quests that now can point you. Csak az ugye arra kell vigyázni, hogy nehogy az legyen, hogy az NPC jobban megéri, mint egy rendes playernek eladni. Mert akkor vége van. Tehát ez... Reméljük, hogy erre biztos számoltak valószínűleg. Akkor úgy nézek, hogy nem tudnál semmit venni a izéből. A work orderből, mert annyira OP. Kínai botokat újra kell majd konfigurálni, igen. Towards that system, because we can count on it always being there. So with Dragonflight and the profession overhaul, there was also a UI overhaul. Mi ez az overhaul? Ez mit jelent, srácok? Ez az újra gondolás? Vagy ez mit jelent? Aha, ez ilyen újra nagy javítás. Nagy javítás, kivizsgálás. Gondolom ilyen... újra csinál, az meg nem tudom. Na, érdekes, gondolom így lehetne értelmezni, hogy ez egy ilyen újítás, oké? Is there anything we're going to see with the War Within?
Yeah, so the UI... Facelift annyi. Még egy külföldi szót hozzá. De úgy értem, David, hogy igen, ez egy real. Na várjál, mit mond? Azt mondja, hogy War Withinről fogunk-e valamit látni abból, hogy... Some cool potential for narrative tie-ins, the ability to have quests that now can point you towards that system because we can count on it always being there. So with Dragonflight and the profession overhaul, there was also a UI overhaul. Aha, szóval UI. UI. Micsoda? UI overhaul már megint. Ez a jobb oldalt se, ez ilyen overhaul függő amúgy. Szerintem ennek le volt írva a lapjára, hogy ez, hogy overhaul, ez 10-szer mondd el minimum, tesó. Is there anything we're going to see with UI? the War Within? Yeah, so the UI overhaul, it's basically a continued improvements that we want to make over time. Tehát azt mondja ez a kis baloldali, hogy ez az UI, ez egy folyamatosan fejlődő dolog. Ez true. Tehát folyamatosan UI-ok egyre jobbak, már bekerülnek olyan dolgok, amihez nem kell addon, stb. One of the things that I'm very excited about is the questing overhaul, gyerekek, már megint overhaul. So we're going to have a bunch of new icons that... Mi ez az overhaul mánia, gyerekek? Will make what type of quest it is much more clear. One of the new ones that you'll see is one that's like we consider an important one. Ja igen, ez a háromszög quest, meg ezek tök zoralak amúgy, ezeket nekem bejöttek. Azt hiszem, hogy valamelyik kinézethez kellett ilyen questet csinálni, ilyen dranejjel. Ja igen, a vörös dranejhez kellett ilyen színű questet csinálni. These aren't campaign, but they're pretty important to your character. For instance, some that must-do ones for your profession, or ones where you're gonna unlock the revival catalyst. Hát azt mondja, hogy ezek a háromszögek, ezek nagyon fontos questeket jelentenek, és akkor így vannak ilyen kis jelölések, srácok, értitek, hogy hogyha látod ezt a questet, bevillan ez a quest, akkor tudod, hogy ez vagy nagyon fontos, vagy kell valamihez, vagy megnyitsz vele nagyon fontos dolgokat. Yeah, I think as we've leaned more and more into outdoor world gameplay and varied gameplay there, different types of public events over the course of Dragonflight, honestly, we reached a point about halfway through Dragonflight where we just took a look at our map and kind of recoiled in horror at the number of different icons that were there, and it was just a kind of icon soup situation. Most azt akarja mondani, hogy nagyon befostak, amikor megnézték a mappot, hogy milyen sokfajta quest kinézet van, és hogy el lehet veszni teljesen a questekbe. That made us say, like, it's kind of at this point we've advanced far past the world of, oh, you just have some daily quests or world quests here. We need a clearer visual language. And azt akarják mondani, hogy ők szeretnének egy jobban érthető ilyen vizuális dolgokat. Tehát, hogy meglátod a quest, ugye, mint az előbb is mondtam, hogy meglátod, és akkor tudod, hogy az micsoda, és nem gondolkozol, hogy ez most akkor narancsárga quest, vagy leszopod magadat, vagy sem. So really excited to just evolve that central interface that players use to log in and see what there is to do in WoW on a given day. So that covers the War Within, and the alpha is starting extremely soon. Pretty much working on getting it stood up as we speak. Alfa kezdődik, srácok, de én kapok alfát? Én kapok alfát? Nem kapok, bazd meg. As we sit here right now. Hunter tudja, hogy kapott alfát, bazd meg. Itt van Hunter. Tudja, hogy kapott alfát a Pali tesó. Mindenarra, hogyha minél kevesebb idő alatt ismerő mindent. Így van, legyen meg mindennek, és ezzel még több playert tud hozni. Igen, csak az a baj, még ahhoz, hogy minél kevesebb időt alatt ismer meg, ahhoz a 33 spellből 10-et kéne indítani kezdésnek. Bétára lehet jelentkezni, így van, srácok, amúgy én már jelentkeztem bétára. Szia Chris PC, tehát mondjuk ha azt akarnák, hogy az emberek kicsit jobban megtanulják a karaktereket, akkor 33 spell helyett 10 spellrel kéne indítani, ami még mindig elég nehéz.
And yeah, so the way this is going to work is pretty similar to the Dragonflight Alpha for those who followed that, where really each week, each new build that we release, we're focusing on a different piece of War Within to concentrate player feedback and our attention to just really get all that feedback in and maximize the quality. So we're going to start off zone by zone, level band by level band. This first week is going to be the Isle of Dorn, level 70 to 73 or so, the dungeon and delves there, as well as universal systems like hero talents. Aj, basszák meg a faszomat, amúgy ezek már az alfába tudják nyomni a delfeket, meg mindent. With successive alpha builds, we'll move on to other Én még sose kaptam alfát, amúgy gyerekek. Zones, other portions of War Within, inviting more waves of people. If you haven't gone to the website to opt in yet, that's a great reminder to do so. We, really pick. Imagine, hogy valaki innen felülről beírja ide felülre, hogy HTTPS. Már nem is látod, hogy mit is akarsz beírni, tesó. Imagine, bro! There's no secret to it. We're just randomly pulling lots of folks in and hope to get, by the end of this, countless people into our testing. Once we've gotten through all of those rounds of focus testing, we'll move into our beta phase, which really is an end-to-end holistic test of War Within from 70 all the way to 80 and the end game and beyond. And throughout, feedback, bug reports, suggestions, all of this is instrumental to helping turn what we have now. Hát már eleget tauriztam, AFK vagyok. Eleget tauriztam régen, úgyhogy már hozzászoktam ahhoz, hogy pont szévelni kell itt. Into the finished product that we want to be the best it possibly can be for all of our players later this year. Thank you so much for joining me for the War Within. And thank you for joining us for this. Let's this is go. One of the most exciting times ever for the development team when we get to pull back the curtain and welcome you all. Amúgy ez nem is biztos, hogy a Diablós csaj amúgy, vágjátok? Ez nem is a Diablo 4-es csaj amúgy. Ez nem a Diablo 4-es csaj. Into this world that we've been building in the last few years. So can't wait to see you in the alpha, can't wait to hear all of your feedback. Really looking forward to everyone checking out what we built. Thank you so much. See you guys in the alpha. Kemény. Hát ez még azért soká lesz. De van még egy videó, srácok, a dinamikus repülésről valamit, oda nézzük meg, hogy ez mi. Alpha gameplay van benne. Get ready for a new era of flight. Formerly known as dragon riding, dynamic flight brings the newest, fastest, most active way to travel to old zones and new. From the leveling campaign through endgame, on hundreds of your favorite flying mounts. Let's explore everything you need to know about dynamic flight in the War Within. Anyád, ott a kard, bazd meg, az milyen város van ott, te hülye? Ja, vagy ez az Ankirázs igazából, vagy melyik az, ugye? Ez Ankirázs, akkor gondolom. Flight in the War Within. World of Warcraft Dragonflight introduced adventurers to a completely new way of traversing Azeroth, called dragon riding. This faster, more immersive form of flight reinvented how heroes explored the Dragon Isles. Dragon riding made flying an active experience, allowing players to ascend, surge, break, and whirl through the landscape at breakneck speeds. Az a mount, gyerekek, úristen, tesó. Ez a mount, ez kell nekem, srácok. Ezt ki fogjuk ütni egyszer. Pár év múlva kiütjük ezt a mountot, gyerekek. Pro, ez a mount, dude. On customizable mounts. Players took to the skies in the open world, dungeons, and the final raid, as well as pushed their limits in race courses throughout the world. In the War Within, dynamic flight is being improved and expanded upon, keeping core elements like vigor-based abilities in place, while granting players earlier access, more mounts to choose from, more courses to race on, and the ability to toggle between dynamic and traditional flight modes. As early as level 15, or even earlier if you're a Drakthir, characters will be able to learn Úristen, tesó, level 15-ösön már mehetsz dinamikus mount-tal. Dynamic flying, allowing new champions. De ez lehet, hogy már most is így van, nem, srácok? Nem nagyon fejlődtem Retairon. Ki kell csapni a meatet, aztán hát, vagy nem. Meatet, hát tesó, mi az, hogy ki kell csapni a meatiket, ember? Te normális vagy, bátya? Azt szed, hogy csak oda mész, az kicsapod a meatiket, bátya, az nagyon veszélyes ám. Ez nagyon nem egyszerű, tesó, és utána ki is kell, hogy pont neked essen a 20 emberből. Ez eszméletlen nehéz.
Hát konkrétan még a következő kiekbe is eszméleten necces kifarmolni azt a mountot. To navigate older zones and experience leveling like never before. Dynamic flight skills will be earned as a part of leveling up, allowing players to fill out the skill tree as they progress. For players coming into the War Within at level 70, dynamic flight will be available early in the Isle of Dorn, and upon unlocking, flying mounts will be equipped with all their talents. This means that finding glyphs will not be tied to dynamic flight progression, but for... Aha, azt mondja, hogy ahogyan elkezdik ugye a War Within, akkor egyből megkapod a mountodat, ugye, körülbelül, és egyből minden talántod meg lesz hozzá, tehát nem kell gyűjteni a glypheket. Mavericks who enjoy the thrill of the hunt, glyphs in the Dragon Isles will remain in place, purely for achievement. És csak achievementet lehet szerezni, srácok. Vágjátok? Tehát csak achievementeket lehet szerezni, tehát elméletileg akkor, hogyha vadonatúj karaktered, vadonatúj akkuntodon, akkor is ott lesz a talentfa. Amúgy nem azért mondom, de ennek a talentfának amúgy van értelme? Nincsen értelme. Tehát semmi értelme nincsenek a talentfának, hogy van 3 sor, és mindet kitalentolod. Jó, mondjuk, és van benne 2 switchelési lehetőség kb. Vagy 3 switchelési lehetőség, tehát ennek minek kell egy talentot adni? Amúgy ez ugyanaz, mint a hero talent, ami lesz szerintem. Tehát ez ugyanaz lesz, mint a hero talent, hogy a hero talentban is van 3 sor, és valószínűleg van benne talán 2 switchelési lehetőség. If, however, you prefer the more passive style of flying introduced in Burning Crusade, you can toggle between dynamic flight and traditional flight modes. Ugye tudsz váltani a dinamikus fly és a normális repülés között, de nem tudom, hogy normális repülés akkor nem gyorsabb esetleg, ma az úgy jó lenne. Amúgy pont jött egy komment, srácok, az egyik YouTube videómra, hogy az embernek az a baja a dragonflight-os izével, a repüléssel, hogy nem tud egy helyben megállni. Kész. Nem tud egy helyben megállni, és ez a baja. Nem tud repülni a levegőbe egy helybe. Csak a Blizzard erre is gondolt, és lehet menni sima mounttal is, és akkor tudsz egy helybe repülni. Zones, the ability to switch will be available immediately at launch. And in Khazalgar, switching becomes available after leveling through and exploring the new lands thoroughly. At the War Within's launch, over 440 mounts will be converted to enable dynamic flight. With more than 200 unique models and over 50 fundamentally different shapes and sizes, conversion has been a significant undertaking that allows you to once again show off the shining stars of your collection. Favorites like Ashes of Alar, Invincible, Gmod, the Sandstone Drake, and the Hive Mind will all be capable of dynamic flight. Anyát, hogy repül a medúzza, geci? Az mi komoly, tesó? All be capable of dynamic flight. With all your old favorites available, there will be no shortage of mounts to tout. But 2 special mounts are worth seeking out as well. The Delver's Dirigible, earnable through the all-new Delves feature, is a cosmetically mega customizable... Ja, ugye, és akkor lesz egy ilyen customizable-ös, tehát nem sárkányt fogsz tudni alakítgatni, hanem hogy hívják ott? Egy ilyen repülő helikoptert, vagy mi a faszomat. Mount with color, nose, wings, thrusters, top, and even decal options that continue to expand as you progress. The Algarian Storm Rider is one of a kind, featuring a unique vigor bar in its user interface. It also comes with a special ability called Lightning Rush. Micsoda? Ez a mount, ez nem az, amit csak akkor érhető el, hogyha ha megveszed a kiegészítőt nagy csomagba? Which can give you a boost of speed without spending vigor by expending static charges that accumulate when flying near walls. Lightning Rush is expanding to other mounts starting in the War Within, allowing everyone to both zip. Jó. Azt mondja, hogy ez bizonyos mountoknak működni fog, tehát nem csak annak a madárnak fog működni, hanem más mountoknak is. And zap around. Racing will also continue to push pilots to the peak of their capabilities. New courses will be available in each new zone, offering a brand new circuit of achievements and an exciting way to explore various landmarks and landscapes throughout Khazalgar. Are you ready for a whole new era of dynamic flight? Mount up and actively soar through Khazalgar and beyond in the War Within.
Kemény amúgy, srácok. Faszom, jó nagy hype-okat vernek itt a War Withinről, nagyon nyomadnám már, kíváncsi vagyok rá. Is pretty similar. Ez a Delfekre is kíváncsi vagyok, a Warbandra is kíváncsi vagyok, de most amúgy a Panda Remixre is kíváncsi vagyok. Most már itt ki vagyok éhezve itt a retailre, srácok. Na hát igazából most amilyen újdonságot mondott volna Ion Hazzikostas, tehát ilyen nagyon sok újdonságról nem volt szó amúgy szerintem. Inkább az, hogy ugye, hogy mit gondolnak a bizonyos dolgokról, ami fontos része amúgy a játéknak, tehát ugye, hogy Ion Hazzikostas milyen körítést ad a dolgokhoz, hogy mi miért van, meg ilyenek, értitek, tehát ez volt benne az ilyen extrás ebbe az interjúba szerintem, meg jó, hát még jó, azért mondtak azért a profokról is dolgokat, hát jó, azért mondtak egy-két okosságot azért, na. Remélem, hogy tetszett a videó, ha szeretnél további tartalmat, akkor iratkozz fel, és ha szeretnél csatlakozni a Discord szerverünkre, ami lassan a legnagyobb wowos közösség lesz, akkor azt a leírásban megtalálod, itt mindig kapsz értesítést a streamekről, és a közösség tagjai is itt lazulgatnak. Valamint van TikTokom, ahol 500 plusz videót csekkolgathatsz, és rendszeres feltöltések vannak. Ha viszont élőben szeretnél velem találkozni, akkor azt a Twitch-en megteheted, ahol rendszeresen van stream. A Twitch-en belül az ütemezés fülön meg tudod lesni, mikor lesz stream legközelebb. És még játékon belül is csatlakozhatsz a közösséghez, ehhez nincs más dolgod, mint játékon belül megnyomni a J betűt, majd itt megtalálod azt, hogy Join or Create Community, és a leírásban megtalálod linket, ide bemásolod. Majd rákattintasz a Join-ra. Viszont ha nincsen linked, akkor is meg lehet csinálni, akkor viszont a Find a Community ikonra kattintasz, és itt a filternél beállítod, hogy Cross Fraction, és ide felülre beírod, hogy ManipulativeAttitude, tehát ManipulativeAttitude. Rákattintasz a keresésre, és itt már be is csatlakozhatsz. Ebben a communityban jelenleg 509 ember szerepel, és nagyon fontos a csatlakozása ahhoz, hogy a streamben esetlegesen együtt játszhassunk, úgyhogy csatlakozz bátran. Köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk legközelebb. Peace.